Petőfi Sándor Szeged-Szeggel. Jaj a hátam! Jaj a hátam, oda van! Szomszéd bácsi kiporozta csúfosan. Átkozott a görcsös fücskös somnyele, mellyel engem oly pogányul csépele. Miért is tart hát kertet, s benne körtefát? És az Isten rá gyümölcsöt minek át? Csábítól a kandikált a körte rám, csábjait ki már sehogy sem állhatám. Átugrottam a palánkon, átesém, hogy meginogod bele májam és vesém. S nem elég ez, szomszéd bácsi rajta kap, s akkor jött még a valódi hadd elhat. Én teremtőm, miért is értem-e napot megrakott, hogy minden csontom ropogott. Nesze, mondta, nesze másik, harmadik, és a minden tudó tudja hányadik. Jelen volt a holdvilág alakzinál, búsan nézte szomszéd bácsi, mit csinál, felegekből vett magára gyászmezet, megosztva szenvedésem könnyezett. Ő, csak ő nem könyörül-e egyedül? Három a tánc, mondta, s egyre csak hegedült. Hegedült a bottal a hátam közepén, keservesen. Siralmasan jártam én. De hiszen jól van, kiheverem én a bajt, s visszakapja majd a kölcsönt, vissza majd. Tudjuk, hányat várt az óra? Tudjuk ám. Ön is rakott tűzre rossz fát, bácsikám. Ablakunkhoz esténként miért csompolyog? Vettem észre, hányadán van a dolog. Más szemébe ő a szálkát megleli, s az evébe a gerendát feledi. A deákné vászonánál ő se jobb. Engem dönget a lopásért, szinte lop. Lopni jár ő, csókot lopni nénihez, míg anyánk a Bibliában levelez. Tegye lábát ablakunkhoz ezután. Fogadom, nem nézek által a szitán. Megugratni vagy anyánkat hívom át, vagy leöntöm dézsa vízzel a nyakát. Simon István, Petőfi Aranyéknál. A költő jött, szárnyalt a költő, mint mesés garabonciás, fehér úton, porfelhős földön. Tudta-e Szalontai ház? Vártad-e kint a kapuban, nótárius uram? Dehogy, dehogy! Éppen a méhes közepén csapott rá a hír, hogy repült volna a vendéghez, mint öröm hurráról a nyír. Enye, a dolmány oly kopott már, gondolta, s hirtelen besurrant a hátsó ajtónál. Fel az Attilát, fel az újat, sürgött a boldog feleség. De tésztás kézzel hogyan nyúljak hozzád, csapkodta tenyerét. Éppen ebédhez készülődött, és a konyhájában ezüstösen úszkáltak a karikás gőzek. Hagyd most mindent, ideért Sándor, zizgett a fésű a kefe. Egy pihe villog a ruhádon. Nem baj, szaladt már kifele ki az ajtón és le a lépcsőn. Megnyugodott, ahogy meglátta a költőt. Nem érkezett későn. Petőfi, aki kint a kiskert kerítésének dőlve várt, és minden helyzetet felismert, észrevette az új ruhát. Ki vagyok én? Királyé vagy gróf, hogy így vársz? És látszatra csak, indult is kifelé haragvón. De karolta márkáskeny vállát, szorosan elelte arany, nevetett Petőfi is, rázták egymás tenyerét boldogan. Az lehetett aztán a nagy perc, ahogy tüzes szemében nézett Toldi Miklós János vitéznek. Nézett egymásra a két költő a szalontai udvaron, szívükben lángra gyúlt a csengő dal, dalod, nagy forradalom. Két ismerős, kik sohasem látták egymást, de nincs ennél erősebb, nem volt még melegebb barátság. Egymás vállára hajolva álltak sokáig szótalan, és ki tudja, meddig állnak még ott. De kerülj beljebb, szólt arany. A ház asszonya a tornácról várta, hogy jön majd befelé kedves vendégük, a nagy vándor.
Indult is Petőfi, az udvar rácsillantotta fevényét, zengett a karddal, lúdatyúkkal versenyt húzta a szép zenét. Hát ide értem végre hozzád, szólt, s még a küszöbön megállt, hogy csizmájáról lerázza egy ország rárakodott vastag porát. Arany János fiamnak, hála Isten, este van megint, mával is fogyott a földi kín. Bánt magányos, árva gyertya ég, kívül leskelődik a sötét. Így soká fiacskám, miért vagy ébren? Vetve ágyat puha melegen. Kiskacsó ide szetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Látod, én szegény költő vagyok, örökül, hát nem sokat hagyok. Legfőjebb mocsoktalan nevet, a tömegnél hitvány érdemet. Ártatlan szívet tavaszkártyében, a vallást ezért öntözgetem. Kiskacsó ide szetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Mert szegénynek drága kincs a hit, tűrni és remélni megtanít. S néki, még a sír rá nem lehel, mindig tűrni és remélni kell. Ó, ha bennem is, mint egykor éppen, élne a hit, vigaszul nekem. Kiskacsó ide szetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Majd ha játszótársait közül munka hiál, úgy lehet korán, s idegennek szolgálsz eszközül, ki talán szeret, de mostohán, balzsamul a hit malasztja legyen az elrejtett néma könnyeken. Kiskacsóid összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Majd ha látod, érzed a nyomort, melyet becsület váll a hord, megtiporva az erényt, az észt, míg a vétek irítségre készt, s a butának sorsa földi éden, álljon a vallása mérlegen. Kiskacsóid összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Majd ha felnövén tapasztalod, hogy apáit földje nem honod, s bölcsőt, s koporsót közti űr, századoknak szolgált mesdje ül. Lej vigasztalást a szent igében, bújdosunk a földi téreken. Kiskacsóid összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Ó, remélj, remélj egy jobb hazát, s benne az erény diadalát, mert különben sorsod és a föld Isten ellen zúgolódni költ. Járj örömben, álmaid egében, útra valód a csókom legyen. Kiskacsóid összetéve szépen, imádkozzál, édes gyermekem. Én vagyok az anyám átka, veszett névnek rossz gazdája. Én hordom a nehéz vasat a vármegye háza alatt. Nem loptam én csak egy tínót, az is a vén bírójé volt. Bíró uram, itt a pénze, ne adjon a vármegyére. Bíró uram, jaj, bocsánat, ne ölje meg az anyámat. Fiatalság első hiba, eredj zsivány a dutyiba. Bíró uram... Öreg bíró a csillagát, jól meggondoljaként magát, mást is érnek egyszer utól, mennyit lopott a falutól. Édesanyám, Isten veled, megírták a vádlevelet. Kígyót békát raktak bele, álló most a tömlőc fele. Törvény urak, kérem szépen, hallgassák meg a beszédem. Kivirult az akasztófa, de nem vagyok a bimbója. Törvény urak, nem sajnálják ifjúságom bokrétáját? Kár annak itt elhervadni, szép orcámnak elsápadni. Eresztenek, hadd megyek el ama vitéz honvédekkel, eresztenek a csatára, édes hazám ótalmára. Ha elesem, azt se bánom, sohasem kér senki számon. Árva vagyok a búbánat, eltemette jó anyámat. Ha megjövök elevenen, koszorú lesz a mellemen. Ezüstből lesz a levele, rá is tartom magam vele. Hazamegyek, gazda leszek, feleséget, szépet veszek. Megáld engem a jóisten, mert a hazát védelmeztem. Arany János, ha álom az élet. Ha álom az élet, miért nem jön az óra, mely felébreszt egy boldogabb valóra? Miért, hogy ennyi rémes, gyötrő álomlátás eszméletre nem hoz? Csattogás, villámlás. S ha élet az álom, miért oly zsibbatag?
kimerült, kifáradt, egy kedvű sivatag. Bánatból, örömből az örömrész hol van? Tűrést a cselekvés, miért nem vált a sorban? Ne nevezz halálnak, mert hazugság lenne, nincs a nyugalomnak boldogsága benne. Kinny a vonaglásban adja jelenségét, s bár reménye nincsen, megmaradt a kétség. Volna hát legalább a fájdalom élénk, hogy érezve kinyát, ez érzésben élnénk. Kün a jégfogutél sárkányhavart püszkölt, zuzmarát szórt. Bömbölve járt a bükkerdőn, a házak közt vadul táncolt. Bán duzsolt a kemence, halkbeszéd közt orsó pergett. Apu a pucik padon ült, száraz török búzát fejtett. Mintha most is látnám széles vállát, kurta nyakát, nagy, bozontos szemüldökét, éles szemét, kemény arcát. Lelke, miként az őserdő, melyben nem járt emberlába. Csodálatos ősvilág volt, babonák mesékvilága. A mező volt az iskolája, a természet a mestere. Könyve a nagy csillagos ég aranyos betűkkel tele. Ott ültem a lábainál, mesét mondott, azt hallgattam. Egy-egy csuszát felém dobott, amiből én tornyot raktam. Nőtt a torony a csuszákból, keresztbe tett boronáson, s ahogy nőtt, büszkeségem kezdett nem férni a házban. Már a mesét sem hallgattam, építettem kábult lázban. Már a ház volt a toronyban, és nem a torony a házban. Apó figyelt. Munkám közben nézte, hogy rakom a tornyot, majd egy csuszát hozzám dobott. És a tornyom összeomlott. Csuszatornyom omladékán rettenetes dühös lettem. Meg akartam ölni apót, de csak lassan sírni kezdtem. Büszkeségem ott hevert, a csuszák alatt összedörve. Megdermedtem, vártam, hogy most vár a világ összedőlne. Nagyapám az ölébe vett, megcsókolta a homlokamat. Hadd el, ne sírj, kisunokám, ne bánd a csuszatornyodat. Celhetetlen vágyaiból építsz te még nagyobbat is, és a sors egy legyintéssel így dönti le azokat is, mint apué. Építéssel telik el az egész élet, de a tornyod betetőt, azt te soha el nem éred. Nem, mert bár az égig érjen, vágyaink még feljebb hágnak, s tetőtlen tornyokról hullunk ölébe a zord halálnak. Látod, a csuszák még megvannak. Újra lehet megint rakni. Amit nem kezdhetsz el újra, csak azt szabad megsiratni. A tűzen egy nyárs fák sírt, az eszterhán jégcsaplógott. Apó mesélt, én hallgattam, s újra felraktam a tornyot. József Attila, kopogtatás nélkül. Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám. De gondold jól meg. Szalmazsákomra fektetlek, porral sóhajt az izegő szalma. A kancsóba friss vizet hozok be néked. Cipődet, mielőtt elmégy, letörlöm. Itt nem zavar bennünket senki. Görnyedvén ruhánkat nyugodtan foltozhatod. Nagy csönd a csönd, néked is szólok. Ha fáradt vagy, egyetlen székemre leültetlek. Melegben levethetsz nyakkendőt, gallért. Ha éhes vagy, tiszta papírt kapsz tányérul. Amikor akad más is. Ha nem, akkor hagyd nékem is. Én is örökké éhes vagyok. Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám. De gondold jól meg. Bántana, ha azután sokáig elkerülnél. Szabó Lőrinc, Lóci óriás lesz. Veszekedtem a kisfiammal, mint törpével egy óriás. Lóci, ne kalapáld a bútort. Lóci, hová még mit csinálsz? Jössz le rögtön a gázrezsóról. Ide a zollót nem szabad. Rettenetes, hogy megint ledobta az erkélyről a mozarat. Hiába szittam, fenyegettem, nem is hát erintett rám. Lépcsőnek használta a könyvespolcukat, egész délután a kaktusz bimbait lenyírta, és felboncolta a babát, most nagyobb vagyok, mint te, mondta, s az asztal tetejére állt. Nem bírtam vele, tönkre nyúzott, de azért tetszett a kicsi, s hogy végül megrakni ne kelljen, leültem hozzá játszani. Legugoltam az óriásból, negyed órára törpe lett, mi lenne, gondoltam, ha mindig lent volnál, ahol a gyerek, és ahogy én lekuporodtam,
Úgy kelt föl rögtön a világ, tornyok jártak, keltek köröttem, és minden láb volt csupa láb, és megnőtt a magas, a messze, és csak a padló volt enyém, mint nyomorult kis rab mozogtam a szoba börtönfenekén, és ijesztő volt odalántől, hogy olyan nagyok a nagyok, hogy minden tudnak és erősek, és én gyönge és kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázott, és hórihorgas vágyamát, föl-föl, mint az első hajós, ki az egek felé szánra kelt, és lassan elfutott a méreg, hogy mégsem szállok, nem növök, feszengtem, mint kis észre sem vett bomba a nagy falak között. Tenni akartam bosszút állni, és megmutatni, hogy mit tudok, negyed óra, és már gyűlöltem mindenkit, aki elnyomott. Gyűlöltem, hogy meggyűlöltem, és akkor zsupsz egy pillanatra, Lóci lerántotta a zabroszt, és már iszkolt tudva, hogy kikap. Felugrottam, tekölyök, aztán no, ne félj, mondtam csendesen, s magasra emeltem szegénykét, hogy nagy, hogy óriás legyen. Szabó Lőrinc, Lóci verset ír. Ünnep előtt volt, kint a kárbán húsvéti bárány bégetett. Most borult virágba az alma, a barackfa már vetkezett. Én meg épp versbe igyekeztem fogni életet és halált. Mikor egyszer nyit az ajtó, jött Lóci, s előm bált, s megszólalt, apu, verset írtam, de is még nem tudsz írni te. Nem is írtam, csak kigondoltam. No, halljuk, hát figyelj ide, szólt Lóci, azzal neki kezdett, s két sorba elmondta a verset. Az életet adja-adja, egyszer csak abba hagyja. Én nagyot néztem, kiről szól a verset, ennyi az egész? Hát az Istenről, az a címe, felmagyarázta a gyerek. S nem kéne még valami hozzá? Kérdeztem én kíváncsian. Nem hát, felelte ő. Ez az élet, ebben már minden benne van. Benne van, jól van, igazad van, szép a vers, menj és játsz tovább. Szinte ijedten csókoltam meg Lóci 6 éves homlokát. Ő elruhant, kint sütött a tavasz, a bárány bégetett, s én ezt a verset írtam a magamé helyett. Szabó Lőrinc, a bagoly. Kisfiam, kiászáltál, hogy van valahol egy mindenható, aki megbünteti, ha rossz, és csokoládét hoz, hogyha jó. A nagy urat el is nevezte, bagoly, mondta, ez a neve. De úgy látszik, rám is hasonlít, mert nagy kerek szemüvege van a bagolynak, legalábbis így mesélgeti a gyerek. És akármi történik a házban, az mind a bagoly művelet. A bagoly vitte reggel engem, s estére ő vitt haza. És a bagyot hívtuk, ha nem ízlett a gyereknek a vacsora. S Lóci megtette ezt is, azt is, amit azelőtt semmiképp, csak azért, hogy bebizonyítsa külön Isten erejét. Nekem nem tetszett a bagoly, de tűrtem némán egy darabig. Tegnap azonban elővettem, s faggatni kezdtem a kicsit. Mondd, Lóci, bagoly igazán van? Van hát. Ismered? Ismerem. De én nem tudok hinni benne, amíg nem látom, hogy milyen. Látni fogod. Jött tűzbe erre Lóci, s mérgesen otthajött. Most a fejét 10 hosszú percig gondolom, azon törte, hogy hogyan tudna meggyőzni engem, mert végül előszedett valami fiók fenekéről egy régidos szemüveget, s jelentve, hogy a bagoly itt lesz. Kiment az árkényünkre, és már kiáltotta is. Ugye látod, itt az ablaknál, benéz, épp rád néz, szemüvege is van. Itt a bagoly. Elhallgatott, s én láttam, hogy csak ugyanott van a szemüveges alakot. S láttam Lócit arcszellemülten, ahogy benéz, komolyan és gőgösen, mint aki érzi, hogy rettentő szerepe van. S láttam Lócit tágult szemekkel, sugarosan, mint egy szobor. Szaladtam a másik szobába a hírrel, hogy itt a bagoly. S Lóci, mire visszatértünk, már bent volt, ugrált, kacagott, szemében ragyogott az Isten, aki a lelkében lakott. Arany János, Juliska elbújdosása. Egyszer egy kisleány mit tett fel magába? Azt, hogy ő bíz, elmegy szélese világba. Elbújdosik messze, a határon végig,
a mező párkányán leboruló égig, túl a három nyárfán, a tanyákon is túl. Felesen bolondság, mert már éppen indul. Látszik, hogy korántsem tréfa volt a terve. Szegénykét vajon mi indíthatta erre? Hát bizony gyakorta megesik, nem újság, a gyerek szobában az íj háborúság. A fiú vagy lányka tisztjét megfeledi, papa megdorgálja, s a mama megfeddi. Sőt, ha nagy a vétség, s nagyon rossz a gyermek, az se hallatlan, hogy valakit megvernek. Azzal kényszerítik a maga javára, melynek egy-két könycsepp nem olyan nagy ára. A mi kislányunkat vereség nem érte, de fájt neki a szó, s megneheztelt érte. Félreül duzzogni, csinál képet, hosszút, töri nagyba fejét, miképp pályon bosszút. Mellé sompolyog a cicus, vigasztalja, dorombol egy nótát, a kezét is nyalja. De a kemény szívű elveri a macskát, orrára nyomintván egy goromba fricskát. Jön az ebéd sója, csörög tányérkalán. Ez a kis haragost megbékíti talán? Ó, dehogy! Akármint terítnek, tálalnak, ő még arra sem néz, elfordul a falnak. Majd összekeresi, ami csak az övé, szép rendetlenségbe köti, mint együvé. Nem marad ki semmi, vele megyen a báb, lesz kivel az úton beszélni legalább. Akkor megcsókolja szüleinek kezét, örökre búcsúzik, nem használ a beszét. Anyja szépen kéri, ugyan hová mennél, hol hálnál az úton? Mit innál, mit tennél, ne menj el galambom, ne menj el virágom. Ki lesz akkor az én kedves kis leányom? Ha te engem itt hagysz, ugyan hová legyek? Gondol a rossz lány, azért is elmegyek. De az édesapja komolyan így szóla, már fiam, ha elmész, nem tehetek róla, itt egy fehér pénz a nagy útra, tedd el! Erre sem vagy méltó önnön érdemeddel. Fanyalogva nyúl a kisleánya pénzhez. Otthon maradásra szinte kedvet érez. De örökségét már kiadá az atya. Egy szó kellene csak, szóval sem marasztja. Elindult világra, de az utca ajtónál egy kutyát látott, s nem mert világra menni. Horváth István, Tornyot raktam. Kün, a jégfogú télsárkány havat prüszkölt, zuzmarát fújt. Bömbölve jár a bükkerdőn, a házak közt vadul táncolt. Bent duruzsol a kemence. Halkbeszéd közt orszó pergett. Apó a pucik padon ült, száraz török buzát fejtett. Mintha most is látnám széles vállát, kurta nyakát, nagy bozontos szemöldökét, éles szemét, kemény arcát. Lelke, miként az őserdő, melyben nem járt ember lába. Csodálatos ősvilág volt, babonák mesék világa. A mező volt iskolája, a természet a mestere. Könyve a nagy csillagos ég, aranyos betűkkel tele. Ott ültem a lábainál. Mesét mondott, azt hallgattam. Egy-egy csuszát felém dobott, amiből én tornyot raktam. Nőtt a torony a csuszákból, keresztbe tett boronásan, és ahogy nőtt, büszkeségem kezdett nem férni a házban. Már a mesét sem hallgattam, építettem kábult lázban, már a ház volt a toronyban, és nem a torony a házban. Apó figyelt. Munkám közben nézte, ahogy rakom a tornyot, majd egy csuszát hozzám dobott, és a tornyom összeomlott. Csuszatornyom omladékán rettenetes dühös lettem. Meg akartam ölni apót, de csak lassan sírni kezdtem. Büszkeségem ott hevert, a csuszák alatt összetörve.
Megdermedten vártam, hogy most bár a világ összedülne. Nagyapám a zölébe vett, megcsókolta a homlokamat. Hadd el, ne sírj, kisunokám, ne bánd a csúszatornyodat. Telhetetlen vágyaidból építsz még nagyobbat is, és a sors egy legyintőssel így ledönti azokat is, mint apóét. Építéssel telik el az egész élet, de hogy a tornyod betetőzt, azt te soha el nem éred. Nem mert bár az égig érjen. Vágyaink még feljebb hágnak, s tetőtlen tornyokról hullunk ölbe az ort halálnak. Látod, a csúszák még megvannak, újra lehet azt még rakni. Amit nem kezdhetsz el újra, csak azt szabad megsiratni. A tüzön egy nyers faág sírt, az Eszterhán jégcsaplógott, apó mesélt, én hallgattam, s újra felraktam a tornyot. Kosztolányi Dezső, akarsz-e játszani? Játszótársam, mondd, akarsz-e lenni? Akarsz-e mindig, mindig játszani? Akarsz-e együtt a sötétbe menni? Gyermekszívvel fontosnak látszani? Nagy komolyan az asztal főre ülni, borból, vízből mértékkel tölteni, gyöngyöt dobálni, semminek örülni, sóhajtva rossz ruhákat ölteni. S akarsz-e játszani mindent, mi élet? Havas telet és hosszú-hosszú őszt. Lehet-e némán téját inni véled, rubin téját és sárga páragőzt? Akarsz-e teljes, tiszta szívvel élni, s hallgatni hosszan, néha-néha félni, hogy a körúton járkál a november, ez utcaseprő, szegény, beteg ember, ki fütyörész az ablakunk alatt. S akarsz-e játszani kígyót, madarat, hosszú utazást, vonatot, hajót, karácsonyt, álmot, mindenféle jót? S akarsz-e játszani boldog szeretőt, szílelni sírást, cifratemetőt? S akarsz-e élni, élni mindörökkön, játékban élni, mely valóra vált, s virágok köz feküdni lenn a földön, s akarsz, akarsz-e játszani halált? Arany János Juliskához. Bús az ősznek hervadása, hulló lombok néma táj, de az ősznek van varázsa, enyészetben mél a báj. A gyümölcs hull, semmi. Érett, hallgat a lomb, semmi. Szólt, ölcsön a mező fehéret, oly dús zöldje volt. Csak ha bimbó fővel asznak a virágok, ó, ez fáj, s ha reménye új tavasznak, most születve sírba száll. Ó, derülj hát, ifjú lélek, légy vidám hajdani, gyenge vagy még a zord télnek, koszorúját hordani. Lackfi János, lézerlámpa. Fiam kapott egy lézerlámpát, sajnos tőlem. Azóta már pici piros pötty ugra-bugrál, mindenfelé, amerre jár. Piros pötty van az utcatáblán, az öreg nénik szatyrain, lányok cofján, fiúk kabátján, azzal játszik a macska kin. Piros meszt kap a pók a sarokban, piros bogyó a téli fán, piros gyógyszer a vizes pohárban, piros fülbevaló katán. Este diszkóznak nálunk a lányok, ugra-bugrálnak, zeng a ház, mint varázskör parázsvirágok, s rajtuk piros sugár cikáz. Egy autós bácsi csöngetett be, hogy az ablakból valaki piros lézerrel szembelőtte, s szinte a falnak ment neki. Szabó Lőrinc, Lóci lázadása. Karácsonyra feljött vidékről, Lóci kedvence az apám. Rossz is lett rögtön Lóci, oly rossz, hogy délelőtt és délután tőle vízhangzott az egész ház. És én már féltem egy kicsit, hogy itt hiába az okos szó, itt már csak a terror segít. Apám látva, hogy unokája, hogy a nyakamra nő, talán nevetett magában az ifjabb ügyetlen apán, a fián. S ha nem is gondolt vissza arra az időre, amikor velem bánt el, meg akarta mutatni, hogy hogy nevelnek helyesen. S mondott valamit a gyereknek. Fél tilalmat és fél panaszt, semmi szörnyűt, csak megelőzött. Hisz olyasmit vagy ugyanazt mondtam volna esetleg én is. S szavára Lóci dacosan összerezzent, s vele én is.
egész úgy, mintha én magam kaptam volna a szemrehányást. A szót tiltott büntetőt, azt, ami oly gyűlöletes volt 31 évvel ezelőtt. Úgy éreztem, most készülődik ellenem egy más akarat. Úgy éreztem, lapulni kell, vagy összetörik a csontomat. És elöntött a keserűség, a gyerekkori fájdalom. És Lóci felállt. Csak azért is, úgy lesz, ahogy én akarom. És apám szólt, de nem szabad, mert apu megbüntet. Lázadó hang csattant vissza. Nem, nem, én rossz leszek, csak rossznak lenni jó. Néztem apámat, én helyettem játszotta meg, hogy szigorú és Lócit. S láttam, hogy helyettem lázadt fel szegény kisfiú. Helyettem lázadt, semmit egykor nem mertem, most megtette ő. És egyszerre nagyra nyílt, szabadra előttem a nem hit jövő. Valamit akartam csinálni, valami bolondot, vígat, ami majd mindent elfeledtett. És szóltam, Lóci, gyere csak, gyere kis disznó, megtanítlak röfögni. Röfögtem neki, és Lóci is röfögni kezdett. Hogy potyogtak a könnyei, és béke lett, és már mosolygott a 30 év kísértete. Lóci játszott, s én nem sajnáltam, hogy a napom elment vele. Kovács András Ferenc, Cinóber Encián. Túl a svájci sajthegyen, túl az Operencián. Egy ruhás szekrény megett, élt Cinóber Encián. Nem volt nála szebb egér, alcinc és felcinc között, mert hogy ő még hétköznap is ünneplőbe öltözött. Hisz tehette, nem valahol mi csipcsupjuk lakó, vénszekrénye mélyében más a számra állt zakó. Mit zakó, frak, sál, zsabó, pantalló, kalap, csuha, kockás sapka, s mit tudom mennyi kosztüm s készruha. Hogy csodálták, szájukat tátották csoportosan. Hogyha fessen megjelen, Spencerében sportosan. Oly nagyot, hogy mindenét, már ha rég divatja ment, összerágta. Hisz minek tartaná halomba bent? S minden ismerősegér séta közbe visszaint, s összesúg. Cinóberünk jól kiöltözött megint. Évre év, divatra meg más divat jött esztelen. Ő csak rágocs öltözött, hogy korzózna fesztelen. Vége. Összerágatott. Bár egy ózsdi, rossz kabát, annyi sincs, hogy egy egér még kicsípné jól magát. Fránya szekrény így kiált fel Cinóber, s mert eszét veszti, majdnem bútorát kezdi rágni szerteszét. Sem szekrény, se szép ruhák. Szégyenében mit tegyen? Uzsgyi pőrén elszalad túl a svájci sajthegyen. Alcinc és felcinc között fut Cinóber Encián. Bár a híre fennmaradt túl az Operencián. Szabó Lőrinc, Lóci meg a számuk. Fáradtan rakottam le. Lóci épp aludni ment, tól füzács könyv feküdt mellette. Ma este más élsz, ugye? Örvendezett. Ej, de nem, apu, nincs időm. Azt a szumbukunk majom királyt. Ugyan már, a 100 oldal, akkor kurtábbat. Addig kunyorács alkudozott, míg belementem. Hát jól van, játszunk valamit, csak ne soká. Ő ágyba bújt, én meg csüggettem, folytattam. De mit? Azám, mit? Vette át a szót ő, vidáman, s elhelyezkedett. Én meg sóhajtva mellé ültem, utálva az életemet, utálva a mát, ami elmúlt, és ami jön a holnapot. Az örök játékot, amelynek neve kenyéradó rovott, s amely precíz, okos lehet, de rég nincsenek tündérei. S a gyerek szólt, apu, tudod mit? Taníts meg engem osztani. Osztani és a játék, ez a játék. Te, mi bajod? Néztem rá gyanakodva. Semmi, csak hát jó volna tudni, hogy például 865-ben hányszor van meg a 15, mert mondom neked, hogy titok van mindenféle számok között. S ez érdekelne? Hogyne, mondta Lóci, mese ez, igazi. Titok, és mint a keresztrájtvényt, ezt is meg lehet fájtani. Meg lehet, hogyne, kaptam észbe, mint a keresztrájtvényt, igen. S elővettük a számtankönyvet, s egyszerre tündérjen, izgalmas lett a téli este, és körénk szállt a túlvilág.
Számok nőttek ki a földből, és bujkáltak egymáson át. Számtörpék, óriások, erdők, önműködő varázslatok, s mi mint két vadelő detektív fejtettük, gyilkoltuk a sok titkot, csodát. Az iskolában még ismeretlen tizedes törteket mind kiszámítottuk, s úgy találtuk, hogy érdekes. Minden érdekes a világon, s a tündér nem fogy ki soha. Fél tízig eltartott a játék, aztán Lóci ásítva a fal felé fordult. Köszönöm, hogy meséltél, apu, mondta még, és elaludt. Szerettem volna belülről látni a fejét. Arany János, a rabgója. Árva gólya áll magában, egy teleknek a lábjában. Fölrepülne, messze szállna, messze-messze, tengerekre, csak hogy el van törve szárnya. Tűnődik fél lábon állván, elunja egyik lábán. Váltogatja, cserélgeti, abban áll a mulatságban. Ha beleun, újra kezdi. Szárnya mellé dugta orrát, messze nézne, de ha nem lát. Négy kerítés, négy magas fal, szabad gólyák szállnak ottan, jobb hazába, de hiába, ott marad ő elhagyottan. Várja, várja, mindig várja, hogy kinő majd csonka szárnya, s felrepül a magas égig, hol a pálya nincs lezárva, s a szabadság honja kéklik. Őszi képet ölt a határ, nincsen rajta gólya madár. Egy van már csak, ő az árva, mint a rab, ki nem szabad, keskeny ketrécbe zárva. Még a darvak hátra vannak, mennek ők is, most akarnak. Nem nézi, csak hallja őket, mert tudja jól, ott fenn mi szól, ismeri a költözőket. Megkísérti egyszer-kétszer, nem bírná-e szárnya még fel. Egy, ahogy nem bírná szárnya, csak ne volna hosszú tolla, oly kegyetlen megkúszálva. Árva madár, gólya madár, sose nő ki tollad ne várt, soha többé fagyos télig, mert ha nő is szép, mert ha nő is éppen, szépen rossz emberek álmát élik. Szabó Lőrinc, Lóci óriás lesz. Veszekedtem a kisfiammal, mint törpével egy óriás. Lóci, ne kalapáld a bútort. Lóci, hova mégy? Mit csinálsz? Jössz le rögtön a gázrezsóról? Ide a zollót. Nem szabad. Rettenetes. Megint ledobta az árkéről a mozsarat. Hiába szittam, fenyegettem, nem is hederített reám. Lépcsőnek használta a könyvespolcokat egész délután, a kaktuszbimbait lenyírta, és felboncolta a babát. Most nagyobb vagyok, mint te, mondta, s az asztal tetejére állt. Nem bírtam vele, tönkre nyúzott. De azért tetszett a kicsi, s végül, hogy megrakni nekem, leültem hozzá játszani. Legugoltam, s az óriásból negyed órára törpe lett. Mi lenne, gondoltam, ha mindig lent volnál, ahol a gyerek. És ahogy én lekuporodtam, úgy kelt fel rögtön a világ, tornyok jártak, kelták köröttem, és minden láb volt, csupa láb, és megnőtt a magas, a messze, és csak a padló volt enyém, mint nyomorult kis rab mozogtam a szoba börtönfenekén. És ijesztő volt odalentről, hogy olyan nagyok a nagyok, hogy minden tudnak és erősek, s én gyönge és kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázott, és hóri-hórgas vágyam állt föl-föl, mint az első hajóst, ki az egek felé szájra kelt. És lassan elfutott a méreg, hogy mégse szállok, nem növök. Feszengtem, mint kis észre sem vett bomba a nagy falak között. Tenni akartam, bosszút állni, megmutatni, hogy mit tudok. Negyed óra, és már gyűlöltem mindenkit, aki elnyomott. Gyűlöltem, ó, hogy meggyűlöltem! És akkor zsupsz egy pillanat, Lóci lerántotta az abroszt, s iszkol, tudva, hogy már kikap. Felugrottam, te kölyök! Aztán, no, ne félj, mondtam csendesen, s magasra emeltem szegénykét, hogy nagy, hogy óriás legyen. Vas Albert, üzenet haza. Üzenem az otthoni hegyeknek. A csillagok járása változó. És törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek. És nincs ború örökké való. A víz szalad, a kő marad. A kő
marad. Üzenem a földnek, csak teremjen, ha sáska rágja is le a vetést, ha vakond túrja is a gyökeret. A világ fölött őrködik a rend, s nem vész magja a nemes gabonának, de híresem lesz egykor a csalánnak. Az idő lemarja a gyomokat. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csonkból virradó tavaszra új erdő sarjad győzedelmesen. S még mindig lesznek fák, mikor a rozsda, a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt. Ha egyenlővé is teszik a földdel, nemzedékek őrváltásain jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, s az erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön ezer új kőmíves kelemen, ki nem hamuval és nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel és búzakenyérrel, és épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely fölnevelt. A fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újra építi a falakat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. És üzenem a volt barátaimnak, kik megtagadják ma a nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is a barátjuk leszek. És nem lesz bosszú, gyűlölet, harag. Kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk, és leszünk. Egy cél, és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad. A kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak, annak, akit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek tapadnak. Vigyázzatok, és imádkozzatok! Valahol fent a magos ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok. S a víz szalad, és csak a kő marad. A kő marad. Maradnak az igazak, és a jók, a tiszták és békességesek, erdők, hegyek, tanuk és emberek, jól gondolja meg, ki mit cselekszik. Likaszták már az égben fönn a rostát, s a csillagok tengelyét olajazzák szorgalmas angyalok. És lészen csillagfordulás megint, és miképp hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia, s ki mint vetett, azonképpen arat. Mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad. Arany János, Erdély. Megtörtént. Nem mondom, amit érdemeltél, amit a sors mért rád, szegény, szegény Erdély. Nyomorúvá gyötre százados rabságot, tört erőd nem bírja meg a szabadságot. Láncaid lehúltak, s ím azon túl soká, félve lépd el lábad, amiképp megszoká. Gazdagon sütött rád a szabad nap fénye, s még mindig szemedben börtönödnek éje. Kialudt, kiégett vulkán vagy ma, benned a ma régi lángból egy szikra sem gerjed. És ha tán gerjedne, és ha tán gyulladna, azt elfojtja keble tehetetlen hamba. Megesett, ha nem is, amit érdemeltél, aminek szükségképp esni kellett, Erdély. Avagy a történet nincsen-e megírva, és nem emlékezni régi napjaidra? Elfeledted volna múltad annyi hősét,
míg szerencse pártolt, s még inkább dicsőség. Elfeledted volna, hiszen nem volt régen, a vergődő sast az oroszlán körmében, és hogy akinek most lába szennyét nyalod, fejét ingatá az óriásnak karod, fájdalom s gyalázat. Igen, elfeledted. Az idők hulláma összecsap feletted. A történet elhagy, s lapjain tenéked, nem szentel jövőre egy betű emléket. Bocskai, Rákóczi, Báthori és Betlen nagysága bárnya az törpe lételétben. Ah! E dönthetetlen sziklái a múltnak, elhunyó napottól szégyenben pirulnak. Szívval áll a múltban, mely szünetlen vertél, a szent szabadságért lángoló szív, Erdély. Mikor zsibbadás ült minden külső tagon, te valál az, aki lüktettél szabadon. Most mi vagy? Megromlott sánta béna kézláb. Tehetetlenségnek szolgassága néz rád. Zsarnokod nem fáradt többé láncra tenni, megtanulta már, hogy nem bírsz szabad lenni. Kárpáti Piroska, üzenet Erdélyből. Üzent a Zolt, Maros, Szamos, minden hullámok vértől zavaros. Halljátok, ott túl a Tiszán, mit zúg a szél a Hargitán? Mit visszhangoznak a csíki hegyek? Erdély hegyein sűrű fellegek. Ez itt magyar föld, és az is marad. Tiporják bár most idegen hadak. Csaba mondája új erőre kél. Segít a vihar, és segít a szél. Segít a tűz, a víz, a csillagok, s mi nem leszünk mások, csak magyarok. Ha szól a kürt, egy szálig felkelünk. Halott vitézek lelke jár velünk. Előttünk száll az ős turulmadár, nem is lesz gát, s nem lesz akadár. Ember lakol, ki ellenünk szegül, a székely állja, rendületlenül. Üzenik a gyergyói havasok, megvannak még a régi fogósok. Elővelük, gyertek, segítsetek! Székely anyja küld egy üzenetet. Hollók, kesejük tépik a szívünket, rablóhordják, szívják a vérünket. Ha nem harcoltok velünk, elveszünk. E végső harcban egyedül leszünk. És a honszerző hősök hantja vár, ha odavész az ős magyar határ. És a rabloknak kedvez a világ, mutassunk akkor egy új nagy csodát. Megmozdulnak mind a csíki hegyek, Székelyföld nem terem több kenyeret. Elhervad minden illatos virág, mérget terem minden gyümölcsfaág. Vizek háta nem ringat csónakot, Székely anya nem szül több magzatod. Vadon puszta lesz az egész vidék, s a végeztül ez sem lesz elég. A föld megindul, a mennybolt leszakad, de Erdély földje csak magyar marad. Romhányi József, egy boldogtalan sünnek panaszai a haloványholdnál. Sanyarú sors, te szabtad rám gúnyámat, céltábláját az emberek gúnyának. Engem senki sem cirogat, becézgát, mert a bőröm egy kicsit reccézett. Hogy irigylem a nercet, a hódakat, nekik kiár elismerés, hódolat. Hányszor kértem a benfentes rókától, hogy legyen az én ügyemben prókátor. Könyörögtem, szólj a szűcsnek, bátyuska, protezsálj be prémes állat státusba, vagy vegyen be legalábbis bélésnek, de hiába. Nem engedett a kérésnek. Értékemért olyan sose csapnának, nem kellek én sem ufnak, se sapkának. Így kesárget sündörögve bujkálva, míg egy fakír nem került az útjába. Azt felkapta, s gyönyörködve vizsgálta. Jössz a szeges ágyamra, te kis párna. Szabó Lőrinc kis Klára csodálkozik. Jött a kis Klára. Apu, adj pénzt, majd holnap. Most, írkára kell. Megnéztem még egyszer a tárcám.
Sajnos nincs, de ő nem hitt el. Nincs egy pengőt, ugyan ne viccelj, és hangosan fölnevetett. Irkára kell, hát hogy ne volna? Kéne, de ha nincs, hol vegyek? No, majd anyu retikülében, villant fel akkor a szeme. De a retikülben sem volt pénz. Ilyet még nem láttam sose, szólt méltatlankodva a kislány, és ahol valaha pénz akadt, eredménytelen húzogatta sorra mind a fiúkokat. Ilyet még nem, csak ugyan nincs. Suttogta végül, aztán kitört kesárvesen. Egy rendes házban legalább 100 pengő mindig kell, hogy legyen. Úgy, 100 pengő, mondta mulatva, és ő folytatta. Úgy bizony, hiszen mi nem vagyunk szegények, ezt hajtogatta makacson, majd elhallgatott, gyanakodva, hogy mégse rendes ez a ház, és szemében a szomorúságnál nagyobb lett a csodálkozás. Nemes Nagy Ágnes, Jeromos a remeterák. Jeromos a remeterák, szívén a vágy seregerák, sötét a víz feneke, nem lesz többé remete. Sírnak, rínak a kis halak, ki ad nekünk tanácsokat, fejünk észel már kitöltse, ki lesz szöbnünk büszke bölcse. De Jeromos haltatatlan, unalmas-e barnakatlan, ne féljetek, visszatérek, s folytatom a bölcsességet. Alig indul, gyorsan úszva, szembe perdül egy medúzza. Jaj, nekem szól síralom, elveszett a kalapom, így a fejem alaktalan, nem élhetek kalaptalan. Szól Jeromos, gyere most, ismerd meg hát Jeromost. Vándorútra menjünk együtt, kalapodat megkeressük. Mennek is a partódalon, jön a szivacslakodalom. Az iszabban, mintha másznék, arra szól a büszke násznév. Szól Jeromos, helyen ász nagyok, egy kalapot nem láttatok. Öröm apa szól kevélyen, ki beszél így ünnepélyen. Mit nekünk egy régi kalap, ne zavard a lakodalmat. A két vándor elhúzódik, eljutnak a vízipókig. Gondolkodik vízipók, nem vállalok rizikót. De ebédre hozzatok, ha akartok moszatot. Újra mennek mendegének, egy koralszigethez élnek. Rájuk se néz kiskorol, ődögél és sírdogál. Már keresztül ugorta a tengeri ugorka. Fáradtak a vándorok, mindkettő tántorok. Minket senki meg se hallgat, sosá lesz meg az a kalap. Új kedvre kihangolna, Oszkár tán az angolna. Jön is Oszkár kanyarogva, hóna alatt csomagocska, fölle táncol locsok fecseg, elmondok egy történetet, nemrég történt, épp a minap, vörös tenger színe alatt. Tamás ez a kóbor alga, úszott, lopott, elódalgott. Talált egy szép kalapot, gyorsan beletolatott, s ráírva, hogy Tamás lak, berendezte lakásnak. Szól medúza, drága Oszkár, szörnyű izgalomba hoztál. Oszkár mondja, csak nyugodtan, kalapodat visszaloptam. Kibontom a csomagot, benne van a kalapod. Jutalmat nem kódulok, Jeromoshoz fordulok. Tőle kérdem lehet-e, rága vágyak serege. Ön a híres remete, tanítványul vehet-e. Jeromosunk eltűnődik, lóg a feje szinte földig. Jól mondja, még nem láttam, így nagy elmét angolnában. Legyen meg a jutalmat, tanítványul fogadlak. Medúzzától elbúcsúznak, szépen csöndben hazavusznak. Hosszan hallják messze még a medúza énekét. Kányádi Sándor, nyergestető. Csíkországban, hol az erdők zöldebbek talán, mint máshol, ahol ezüst hangú rigók énekelnek a nagyfákon. S hol a fenyők olyan mélyen kapaszkodnak a vénföldbe, kitépni vihar se tudja másképpen, csak ketté törve. Van ott a sok nagy hegy között egy szeliden, szépen hajló, mint egy nyereg, kit viselne mesebeli óriásló. Úgy is hívják, nyergestető. Egyik kengyelvas a kászon, a másik meg az innecső, itt csillogna csíkozmásom.
Nem csak szép, de híres hely is. Fönn a tetőn a nyerekben, ott zöldelnek a fenyőfák egész csíkban a legszebben. Ott teresztik legmélyebbre gyökerüket a vén törzsek. Nem mozdulnak a viharban, inkább szálig ketté törnek. Évszázados ez az erdő, áll azóta rendületlen, szabadságharcosok vére lüktetlen a gyökerekben. Már temető ez az erdő, és kopja a fa minden szálfa. Itt esett el Gál Sándornak 100-nál is több katonája. Véres harc volt. A patak is vértől áradt azon reggel. Támadt a cár és a császár hatalmas nagy hadsereggel. De a védők nem rettentek. Alig voltak a 200-an. Álltak, mint a fenyők a harc rettentő vad viharában. Végül csellel, árulással délre körülvették őket. Meg nem adta magát Székely, mint a szálfák ketté törtek. Elámult az ellenség is ekkora bátorság láttán. Zászlót hajtva temette el a hőseket a hegyhátán. Úgy haltak meg a székelyek, mindegy szálig, olyan bátran, mint a görög 300 Termopül szorosában. Nem tud róluk a nagyvilág. Hőstettükről nem beszélnek. Hírük nem őrzi legenda dicsőítő harciének. Csak a sírukon nőtt fenyők, fönn a tetőn, a nyerekben, s azért zöldel ez az erdő, egész csíkban a legszebben. Szabó Lőrinc ima a gyermekekért. Fák, csillagok, állatok és kövek, szeressétek a gyermekeimet. Ha messze voltak tőlem az alatt, eddig is rátok bíztam sorsukat. Én hozzám mindig csak jók voltatok, szeressétek őket, ha meghalok. Tél, tavasz, nyár, ősz, folyók, ligetek, szeressétek a gyermekeimet. Te homokos, kövás, aszfaltos út, vezesd okosan a lány, a fiút. Csókolt helyettem szél az arcukat, fűkő, légy párna a fejük alatt. Kínáld őket, gyümölcsel almafa, tanítsd őket, csillagos éjszaka. Tanítsd melángást, te is drága nap, csempél zsebükbe titkos aranyat, s ti, mint élő és holt anyagok, tanítsátok őket, felhők, sasok. Vadvillámok, jó hangyák, kis csigák, vigyázz reájuk, hatalmas világ. Az ember gonosz, benne nem bízom, de tűz, víz, ég s föld, igaz rokonom, hozzátok fordulok, tűz, víz, ég s föld, leszek, ha meghalok. Tűz, víz, ég s föld, s minden istenek, szeressétek, akiket szeretik. Adi Endre, sorsunk. Van az életben egy-egy pillanat, erősnek hisszük szer felett magunkat. Lelkünk repül, száll, magával ragad, búz aggodalmak mind hiába húznak. Csalók álmak léghajóján, a vihar szépen fellegekbe tüntet. Míg lenn a földön kárörvendő, gúnyos kacajjal röhögnek bennünket. Van az életben egy-egy pillanat, hogy nem várunk már semmit a világtól. Leroskadunk bánat terhe alatt, szívünk mindenkit megátkozva vádol. Mi porba hullva megsiratjuk, mi porba döntött, sok keserű álmunk. Nincs egy szem, amely könnyet ejtsen, míg teste töltött fájdalmakká válunk. Ez a mi sorsunk, mindörök lesz. Szívünk a vágyak tengerén evez, hajunkat szélvész, vihar összetépi, de egy zorderő küzdelmekre készti. Bolyongunk, égünk, lelkesedve, vágyva. Nincs egy reményünk, mely valóra válna, míg sírba visz az önvád néma átka. Várnai Zseni, csodák csodája. Tavasszal mindig arra gondolok, hogy a fűszálak milyen boldogok, újjászületnek. És a bogarak, azok is mindig újra zsonganak.
A madárdal is mindig ugyanaz, újjá teremti őket a tavasz. A tél nekik csak álom, semmi más. Minden tavasz csodás, megújhodás. A fajta él, s örökre megmarad. A föld őrzi az élet magvakat. S a nap kikelti, minden újra él. Fű, fa, virág, bogár is fa levél. Ha bölcsebb lennék, mint milyen vagyok, innám a fényt, ameddig rám ragyog. A nap felé fordítanám arcomat, s feledném minden búmat, harcomat. Élném időmet, amíg élhetem, hiszen csupán egy perc az életem. Az, ami volt, már elmúlt, már nem él. Hol volt, hol nem volt, elvitte a szél. S a holnapom, azt meg kell érni még, csillagmét sem, ki tudja, meddig ég. De most a tündöklő sugár míg rám ragyog, s ölel az illatár. Bár volna rá szavam, vagy hangjegyem, hogy éreztessem, hogy érzem ez illatot, e fényt, e nagy zenét, e tavaszi varázslat ihletét, mely mindig új, és mindig ugyanaz, csodák csodája, létezés, tavasz. Lakatos Margit, gyerekgondok. De jó lenne felnőtt lenni, szülők nélkül járni, kelni, 10 gombócos fagyit enni, mindent kedvem szerint tenni. Nem kellene korán kelni, reggel iskolába menni, aludhatnék akár délig, tévészhetnék én éjfélig. Nem szólna rám soha senki, jó lenne már rendet rakni, evés előtt kezet mosni, van-e rajtad meleg zokni? Ami tetszik, azt tehetném, télen sapkám levehetném, nem szólnának, hogy megfázom, ha nincs rajtam a kabátom. Csizmát húzzál a lábadra, sálat tegyél a válladra, kesztyű is kell, hideg a tél, csukd be a szádat, mert fúj a szél. Nyáron pedig kint a strandon, megszólítnak lépten nyomon. Ne menj oda, mert süt a nap, ne fogdosd a bogarakat. Ne menj oda, mert mély a víz, és az a gyereknek veszély. Ne csináld ezt, ne csináld azt, a sok tiltás könnyet fakaszt. Hogyha egyszer felnőtt leszek, mindent másképp teszek. Nem fogok én korán kelni, mégse szól rám soha senki. Vannak dolgok, mit nem értek, elmondok most párat néktek. Amikor én felébredek, anyukámmal beszélgetek. Ő már reggelit készített, ne legyen a család éhes. Apa is megy minden reggel, és emiatt ő is fel kell. Fogat mos és reggelizik, ő már felnőtt. Miért teszi? Hogyha egyszer felnőtt leszek, én is mindent majd így teszek. Akkor inkább legyek gyerek, kit szülei féltenek. Arany János, népdalok, sírva jön a magyar nóta világra, bánatos ember világa. Mit keseregsz, atyám, fia, rokonság? Ez az egész merő élet bolondság. Dunavíz, lefele foly, nem vissza, régi baját a magyar ember elissza. Azt mivel? Széles, magas kedvében, majd megszakad bele a szív keblében. Elveszett a rigólóban patkója, jeges az út, majd kicsúszik alóla. Fölveretem az orosházi kovácsnál, ej, no, hiszen több is veszett mohácsnál. Volt nekem egy rigó szőrű paripán, eladotta a szegedi kapitány. Ott se voltam áldomás ivásnál, ej, no, hiszen több is veszett mohácsnál. Volt nekem egy fehér házam, leégett. A telekem, azt se tudom, ki élet. Be van írva a vásárhelyi tanácsnál. Ej, no, hiszen több is veszett mohásnál. Volt szeretőm, esztendeig sírtam. Az volt nekem a mindennapi halottam. Még most is itt van az a gonosz, de másnál. Ej, no, hiszen több is veszett mohásnál. Szabó Lőrinc a légy. Az ablaknál volt Lóci, és nézte, hogy mászkál a légy fels alá. Szerette volna agyon ütni, de a lelke nem vette rá. Én olvastam, Lóci feszengett, a légy dúdolt a énekét. Mondd, apu, szólt a gyerek végre, nem zavar téged ez a légy? Nem engem, mondtam. Lóci elment, és egy ceruzával visszajött.
Sóváron nézett a légyre, máj az üvegen zümbögött. Sóváron is dühösen nézte, mint veszte egy zsákmányt a vadász. Szörnyen bántotta, hogy felébredt szívében a sajnálkozás. És szólt, itt nem lehet olvasni. Megdögölesszem? Szólt megint. Dögölezd meg, mondtam keményen. És néztem a gyerek, hogy legyint egyet-kettőt a ceruzával, és a légy már nem zümmögött. És Lóci élezte a hőstet és a bűntelenség örömét. Erdélyi József, reggel. Egy szép reggelre gondolok, és mosolygok, és meghalok. Kék lett az ég, sütött a nap, mentem sötét fenyők alatt. Kezemet fogta jó apám, sárgarigó fütyült a fán. Sárgarigó, huncutrigó, azt fütyülte, hogy élni jó, hogy élni jó. Hogy élni szép, ha fogják az ember kezét. Jó lenni nagynak, kicsinek, mindennek és mindenkinek. Sárgarigónak legkivált nagy kertben élni nyáron át. Fenyőre szállni rangosan, fütyülni szépen, hangosan. Hirdetni vígan szerteszét, hogy élni jó, hogy élni szép, ha fogják az ember kezét. Egy szép reggelre gondolok, és mosolygok, és meghalok. Kék lesz az ég, ragyog a nap, megyek a sötét fenyők alatt. Kezemet fogja holt apám, sárga rigó fütyül a fán. Azt mondja majd az a rigó, hogy élni szép, hogy élni jó. De halni szebb, halni jobb, és én mosolygok, és meghalok. Arany János, a tudós macskája. Nagy lett volna a tudósnak az ő tudománya, de mi haszna, ha kevés volt a vágott dohánya? Könyvet írt a bölcsességről, s hajna, akkor esett ez a bolond história rajta. Nem szeretett ez a tudós semmit a világon. Járt legyen bár égen, földön, két vagy négy lábon. De a kendermagos cicát, s hajna, égtelenül megszerette, majd, hogy fel nem falta. Szolgája is volt a háznak, ez viselte gondját, hogy lába ne keljen, és a szelek el ne hordják. Hűcseléd volt, félig meddig, s hajna, koplalás lőn este reggel, bőséges jutalma. Máskülönben ment a dolga a kedves cicának, a reggelin gazdájával ketten osztozának. Búsan nézte ezt a szolga, s hajna, fél zsemlére, pohár tejre, nagyokat sóhajta. Mert a tudósunk a magáit, ha felreggelizte, felét a cicának adni volt a szolga tiszte. Uriasan élt a macska, s hajna, csak nem akart meglátszani rajta. Hé, izé, mi baja lehet annak az állatnak? Szőre borzas, csontja zörgős, szédelegve ballag. Jaj, uram, hát a sok éjség. Sajna. Kétszereznünk csak a tartást. Mindjárt lábra kapna. S aznapság túl iccet eljárt. Kapott egész zsemlét. A tudós csak lesi, várja, hogyha neki telnék. De a macska nem üdült fel. Sajna. Elfogyott a fogyóholddal, sarlóvá hajolva. Kendermagos szegény cica nyavajába esvén. Felvette a néhány nevet egy szép őszi estvén. Átszellemült kedves állat, sajna, falatom megoszván vele, mégis meg van halva. Mi tagadás, mond a szolga, a cicus nem vétett. Én evén meg ő helyette reggel az ebédet. Mondtam, menjen egér fogni, sajna, nem tanyázám a tegér, hogy üres minden kamra. Nagy volt, mondok, a tudósnak az ő tudománya, de mi haszna, ha kevés volt a vágott dohánya? Könyvet írt a bölcsességről, sajna, ilyen apró dereségek gyakran estek rajta.
Romhány József, a teve fohásza. Monoton üget a süppedő homokon a sivatag lova. A tétova tevetova. Hátán rezegve mozog a rozoga kúp alakú púp. A helyzete nem szerencsés. Apró, szemcsés homokkal telve, a füle, a nyelve. Sovár szeme kutat-kutat. Még 5-6 nap kullog, baktat, az itató tava távol, s oly rettentő messze még az oázis. Erre utal az alábbi fohász is. Tevék, ura! Te tevél tevévé engem eleve. Te veled nem ér fel teve fejtétova veleje. Te terved veti a tevevedelő tavat tavaly távol, de tévednél, vélvén, vén híved nevet feledve, elvetemedve vádol. Nem, vidd te, teve lelkem hova tovább tova, mivel levet várt vederbe, feltekerve, nem vedelve, lett betelve, a te tevéd szenvedelme. En te nevedbe legyen eme, neveletlen tevetetem eltemetve. S evezzevel ava teve, level kivét, kivilevel hevelteve. Kosztolányi Dezső, én félek. Az élettől és sötéttől, mely mindenütt kegyetlenül elér. Ha száll a nap, az ablakom alatt hullámzik az ismeretlené. A végtelen és ismeretlené. Egy tenger vészesen és feketén, csöndes síráson benne elmerül. Mint holtmadár a tengerfenekén, egy kisgyerek, magába sír szegény. Sírok, sírok, mindig csak egyedül, és senki meg nem értett még soha. Ó, ismeretlen ez a nagyvilág, s oly borzasztó a sötét szoba. Az éjszakában annyi a vonat, mely összerág és széttöri gerincem, s vígan megörli fájó csontomat, az éjszakában annyi a rém, kísértés. Golyó, kötél, bitófa, kardremeg, s hegyes fülekkel, hiénák szemekkel, kik vascipőbe jönnek egyszer értem. Bőszült ököllel döngetik az ajtom. Ecetet adnak, hogyha inni kérek, s felráznak, ha alélt fejem lehajtom. Minden bokorban leselkedik egy-egy, nincs menekülni egy picinkerés. Ó, jaj nekem, oly fürgék a gonoszak, s oly sok a halál, a temetés. Zörgő szekéren az idegen ember, tudom, hogy elvisz engem is egy éjjel. Szegény anyám az ablakunkra rogyva, bámul utánam könnyes kék szemével. Arany János, Mátyás anyja. Szilágyi Erzsébet levelét megírta, szerelmes könnyével azt is telesírta. Fiának a levél Prága városába örömhírt viszen a szomorú fogságba. Gyermekem, ne mozdulj Prága városából, kiveszlek, kiváltlak a nehéz rabságból. Arannyal, ezüsttel megfizetek érted, szívemen hordom én a te hazat érted. Ne mozdulj, ne indulj én egyetlen árvám, ki lesz az én fiam, ha megállt az ármány. Adassék a levél Hunyadi Mátyásnak, tulajdon kezébe senkinek sem másnak. Fekete viaszból nyomré áll pecsétet, könyöklőn várnak az udvari cselédek. Ki viszi hamarabb levelem Prágába? 100 arany, meg a ló, teste fáradtsága. Viszem én 7 nap elegendő, szerelmes szívemnek 7 egész esztendő. Viszem én, hozom én válaszát 3 nap, szerelmes szívemnek 3 egész hónap. Istenem, Istenem, miért nem adál szárnyat, hogy utolérhetném az anyai vágyat? S ahol jön, egy fekete holló, Hunyadi pajzsán ül, ahhoz hasonló. Lecsapott, lecsapott, lecsapott fekete szilvészből, kikapál levelét az anyai kézből. Hamar a madarat, el kell venni tőle, szalad a sokaság nyomba, hogy lelője. Madarat nem egyet, 100-at is meglőnek. Híre sincs, nyoma sincs a levélvivőnek. Napestig az erdőn, űzeti hiába, éjfelén kocognak özvegy ablakába. Ki kopog? Mi kopog?
egy fekete holló. Nála még a levél, vagy ahhoz hasonló. Piros a pecsétje, finom a hajtása, ó áldott a keze írása. Arany János, Juliska elbújtosása. Egyszer egy kislány mit tett fel magában? Az, hogy ő biz elmegy szélese világba. Elbújtosik messze a határon végig, a mező párkányán leboruló égig, túl a három nyárfán, a tanyákon is túl, felesen bolondság, mert már éppen indul. Látszik, hogy korán sem tréfa volt a terve, szegénykét vajon mi indíthatta erre? Hát bizony gyakorta megesik nem újság, a gyerek szobában az íj háborúság, a fiú vagy lányka tisztjét megfeledi, papa megdorgálja, s mama megfedi. Sőt, ha nagy a vétség, s nagyon rossz a gyermek, az se hallatlan, hogy valakit megvernek. Azzal kényszerítik a maga javára, melynek egy-két könycsepp nem olyan nagy ára. A mi kislányunkat vereség nem érte, de fájt neki a szó, s megneheztelt érte. Félreül duzzogni, csinál képet hosszút, töri fejét nagyba, miképp álljon bosszút. Mellé sompolyog a cicus, vigasztalja, dorombol egy nótát, a kezét is nyalja. De a kemény szívű elveri a macskát, orrára nyomítván egy goromba fricskát. Jön az ebéd sorja, csörög tányér kalán, ez a kis haragos megbékíti talán. Ó, dehogy, akármint terítnek, tálolnak, ő még arra sem néz, elfordul a falnak. Majd összekeresi, ami csak az övé, szép rendetlenségbe köti, mint együvé, nem marad ki semmi, vele megyen a báb, lesz kivel az úton beszélni legalább. Akkor megcsókolja szüleinek kezét, búcsúzik örökre, nem használ a beszéd. Anya szépen kéri, ugyan hová mennél? Hol hálnál az úton? Mit innál, mit ennél? Ne menj el, galambom, ne menj el, virágom. Ki lesz akkor az én kedves kis leányom? Ha te engem itt hagysz, ugyan hová legyek? Gondol ár oszlány, azért is elmegyek. De az édesapja komolyan így szóla, már fiam, ha elmész, nem teltek róla. Itt van egy fehér pénz, a nagy útra tedd el. Erre sem baj, méltóan érdemeddel. Fanyalogva nyúlt a kislánya pénzhez, otthon maradásra szinte kedvet érez. De örökségét már kiadázatja, egy szó kellene csak, szóval sem marasztja. Elindult világra, de az utca ajtónál egy kutyát látott, s nem mert világra menni. Szabó Lőrinc, Lóci elalszik. Azt hittük, már rég alszik, és egyszerre frissen hangosan megszólalt a szomszéd szobában Lóci, a kisfiam. Anyuka, kit temetnek el? Kérdezte, és mi a nagyok? Összenéztünk, és a szemünkben veszély volt és titok. Hogy mire gondol Lóci, és mitől fél? Hol jár az esze? S a meglepetés zavarában nem felelt neki senki sem. Kit tesznek le a föld alá? Sürgette most már a gyerek. Azt, aki meghalt, szólt az anyja gyorsan, és levetett. Azt, békült meg a kicsi, felállítva minden rossz gyanút. Csak azt, akkor jó, tette hozzá, és most már elaludt. Arany János Petőfihez. Unszólsz, hogy írjak holmi verseket, s mi szívesen fogadnék szót neked. De átkozott Gaba az a Pegaz, dehogy nyargal, dehogy, csak ti Pegaz. Tegnap már, mintha írni kezdenék, egészen a tórágásig mennék. De varjú tépte meg a rossz lovát, s hiába biztatám, hogy szó tovább. Ma kocsmát nyomtam fel, ha így talán egy kis petőfiség ragadna rám. Lekarcolék egy pár hozzát, felét, csuklott a múzsa, s rám rivalt, elég. Mit is haszontalankodom vele, mikor szívem zsibajjal van tele? Vendége jött, s avval sok a dolog, minden kis érzelem sürög, forog. Bolond szeles nép, lót fut céltalan, s egymásba ütközik mind untalan. De nem csoda, a szív vendége nagy, s igen kedves neki, mert az te vagy. József Attila, a város peremén. A város peremén, ahol élek, beomló alkonyokon, mint pici denevérek, puha szárnyakon száll a korom, s lerakódik, mint a guanó,
keményen, vastagon. Lelkünkre így ül ez a kor, és mint nehéz esük, vastag rongyai mosogatják a csorba plétetőt. Hiába törli bú szívünkről a rákevesedőt. Moshatja vér is. Ilyenek vagyunk. Új nép, másfajta raj. Másként ejtjük a szót. Fejünkön másként tapad a haj. Nem Isten, nem is az ész, hanem a szén, vas és olaj. A való anyag teremtett minket a szörnyű társadalom öntőformáiba löttyintve forrón és szilajon, hogy helytálljunk az emberiségért az örök talajon. Papok, katonák, polgárok után így lettünk mi hű meghallói a törvényeknek. Minden emberi mű értelme ezért búg mi bennünk, mint a méhegedű. Elpusztíthatatlant annyian, mióta kialakult naprendszerünk, nem pusztítottak eddig, bár sokan múlt. Szállásainkon éhínség, fegyver, vakhit és kolera dúlt. Győzni fogó, még annyira meg nem aláztatott, amennyire a csillagok alatt ti megaláztatok. Földre sütöttük szemünk, kinyílt a földbe zárt titok. Csak nézzétek, a drága jószág hogy elvadult? A gép! Gyermekkorunk velünk nevelkedett a gép. Kezes állat, no szóljatok rá, mi tudjuk a nevét. És látjuk már, hogy nem soká mind térdre omlotok, és imádkoztok hozzá, ki pusztán a tulajdonotok. De ő ahhoz húz, ki néki enni maga adott. Ím itt vagyunk, az anyag gyermekei. Emeljük föl szívünket, azé, aki fölemeli. Így erős csak az lehet, ki velünk van teli. Föl a szívvel, az üzemek fölé. Így kormos nagy szívet, az látott, hallott, ki napot látott, füstjében fulladni meg. Ki lüktetését hallotta a föld sok tárnás mélyeinek. Föl, a felosztott föld körül sír, szédül és dülöng a léckerítés lehelletünktől, mintha város dühöng. Emeljük föl szívünket, füstöljön odafönt. A város peremén sivite dal, a költő, a rokon. Nézi, csak nézi, hull, csak hull a kövér, puha korom, s lerakódik, mint a guanó, keményen, vastagon. A költő ajkán csörömpöl a szó, de ő az adott világ varázsainak mérnöke. Tudatos jövőbe lát, s megszerkeszti magában, mint ti, majd kint a harmóniát. Szabó Lőrinc a rádió. Lóci beteg volt, sírt egész nap, kis testéből sütött a láz, nyűgösködött, tűz-víz gyötörte, és kinin és borogatás. Betegségtől és gyógyulástól egyformán nyírtózott szegény, mindent kívánt és nem mosolygott, se képeskönyvön, se másén. Pedig egy percnyi vigasz, ha csak megnyugszik egy kicsit, már álomba ringatta volna testá és lelke kínjait. Végül a rádiót akarta. Nyisd csak ki! Szólt szorongva, már félt, hogy rossz lesz a gép, amelyet úgy szétcsavargált, s összevált. Próbáld meg, kérte szomorúan, s felzendült valami zene, s úgy gyönge volt, hogy rögtön tudtam. Lóci megint babrált vele, megint babrált a rádióval. De most nem bántam, s csak az járt eszemben, hogy végre itt van az álomhozó jó vigasz. Lócit persze a rádió is kínjában érdekelte csak, sírt tovább, és hányta vetette magát a takaró alatt. Én azonban szerettem volna a gépet megjavítani, s addig ütöttem, feszegettem, míg végképp vége lett neki. Csalódva mentem a beteghez, hogy elmarad az öröme. A gyerek sírt, nem is figyelt rám, s az anyja szólt. Te, Lóci, te! Az apu egészen elrontotta a rádiót. Lóci felült, és megbűvelve ismételte a szörnyű szót, hogy elrontotta, és egészen, és rám nézett, hogy igaz-e. Bólintottam, s ő már mosolygott, s az anyja szólt. Meg kell az aput várni, érte. Megvárjuk aput, szólt megint. S Lóci tapsolt, de érdekes lesz, s felállított lázat és kinint,
és szeme ragyogott, hogy íme kikapok, ha nagy vagyok is. Új erőre kapott az örömtől, hogy hibáznak a nagyok is, és elgondolkodva, megnyugodva, hálásan nevetett felém, és egy kicsit beszélgettünk, és lassan elaludt szegény. József Attila, anyám. A bögrét két kezébe fogta, úgy este felé egy vasárnap. Csendesen elmosolyodott, s ült egy kicsit a félhomályban. Kislábaskában hazahozta kegyelmességtől vacsoráját, lefeküdtünk, és eltűnődtem, hogy ők egész fazékkal lesznek. Anyám volt, apró, korán meghalt, mert a mosónők korán halnak. Cipelléstől reszkett lábuk, fejük fáj a vasallástól. S mert hegyvidéken ott a szennyes, idegnyugtató felhőjáték a gőz, s levegő változásul. A mosónőnek ott a padlás. Látom, megáll a vasallóval. Törékeny termetét a tőke megtörte, mindig keskenyebb lett. Gondoljátok meg, proletárok. A mosástól kicsit meggörnyedt, én nem tudtam, hogy ifjú asszony álmában tiszta köppent hordott. És olyankor a postás köszönt néki. Ismeretlen szerző, március 15-re emlékezve. Megállok, a szemem lehunyva elmélázom. S hiába zúg, zsong körülöttem a világ, belső szemeim előtt, nyugalmas utcákon, régi idők patinás kávéháza áll. Gondolataimban megelevenedve, legyezős hölgyek és cilinderes urak, rímeket alkotva ülnek gondterhelten, kávézva, pipázva kelletik magukat. De e napon az utcán, a kávéház előtt, a rikkancsok hangját más muron nyomja el. A népek tavaszán a pesti ifjúság jött, mindenki szabadság igényeivel. A sok gondolat, vágy, írott szóvá érett, Petőfi, Jókai és Vasvári nyomán. A nemzeti dal s a 12 pont kész lett. Mámoros öröm lett úrra az utcán. Kiszabadult Táncs is győzött gondolata. A magyar egy szabad és felelős nép lehet. Vér nélkül ért véget népünk forradalma. Szabadság, harsogtak az embertömegek. Dicső hónapok köszöntek a honra. Magyar irányíthatta ismét a magyart. De tudjuk immár a történelemből. Örömre, üröm. Jött a vérzivatar. Szertefoszlott a déli bába Hortobágyon, mikor Kossuth védte a magyar hazát. Bem Erdélyt óvta ott lán Segesváron. De sok vitéz látta ott a halált. Kinyitom a szemem, s a jelenben vagyok. A néhai Pilvax kávéház helyén. S a modern márciusi ifjak, mit látok? Kitűzött kokárdával közelednek felém. Zeg Zoltán, micsoda madár! Jaj, a szelek drótsövéne! Szét ne szedje már! Földet érjen, megpihenjen ez a zöld madár! Előbb ágra száll, aztán gyöpre száll. Zöld erdőben, zöld mezőben sétál a madár. Micsoda madár, micsoda madár! Kék a lába, zöld a szárnya, fűhegyen megáll. Idegen a táj, tovább menne már, véres még a bóbitája, tolla csupasár. Ne menj el, madár, kilobban a nyár, sárga pernye hull a fákról, füstöl a határ. Nem megy a madár, marad a madár, sűrű eső lesz a rácsa, ketrece a táj. Holnap őszre vár, aztán térre jár, fehér fák közt hómezőben sétál a madár. Micsoda madár, micsoda madár, kék a lába, zöld a szárnya, dél gyöngyén megáll. Napsugár húz,
szent csendet, káoszban fogan, újjászült rendet, játékot, harcot, s a végén békét, tó mélyén alvó tündérek képét. Lelkek zsebére, hófehér tépés, tenni az Isten felé, játékot, harcot, s a vég.